Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ez a Menet energetikáról egymás közt, a Magyar Elektrotechnikai Egyesület podcast csatornája. Rendszeresen visszatérő adásaink során többek között az energetikai piacot érintő kihívásokat, hálózatüzemeltetési kérdéseket, regulációs változásokat fogjuk szakértő vendégeinkkel megtárgyalni, vagy akár arról beszélgetni, hogy egy nyári zivatarban a fa alá vagy mellé biztonságosabb behúzódni. Beszélgessünk energetikáról kötetlenül, egymás közt. Jó reggelt kívánok mindenkinek, Vokony István vagyok, és egy olyan témáról fogunk ma beszélgetni, mi azt gondolom, hogy nagyjából szinte mindenkit érintett ezen a bolygón, és hát közel 100 éve nem volt rá példa. Nem nagy újdonság ez a pandémia és a pandémiának a hatásai. Azt gondolom, hogy egy olyan gondolkozási körbe vagy naivitásba ringathatta magát az emberiség, hogy technológiailag annyira fejlett, hogy kb. Mindent is képes legyőzni, áthidalni, és ez az imázs, vagy ez a porcelángöm egy pillanat alatt darabjaira hullott, és a körülöttünk lévő modern világ az fenekestül felfordult. Hát amire én alapvetően kíváncsi lennék, hogy a villamosenergia ellátásra ez milyen hatást gyakorolt, mert azt viszont nem nagyon lehetett a híradóból, a sajtóból látni, legalábbis Magyarországon, hogy az ellátásban zavarok keletkeztek, hetekig nem lett volna villamosenergia ellátás, vagy akár az elosztónál olyan kihívásokkal kelljen szembesülni, ami azért próbára teszi, vagy még soha nem látott probléma volt. Tényleg ennyire stabil és ennyire jól működik, vagy szerencse volt, vagy hát kiderül hamarosan. Ebben a beszélgető partnerem az ország meghatározott DSO-jának a vezérigazgatója, a pandémia kezelésért felelős vállalati megbízott Somodi Gábor. Szervusz, Gábor! Szervusz, üdvözöllek! Néhány mondatot szeretnék szólni az eddigi tevékenységedről, munkásságodról már szokásokhoz híven. Hát nem lesz egyszerű, de igyekeztem nagyon röviden összefoglalóan, hogy ezzel se menjen el az idő. Somodi Gábor a Pécsi Tudományegyetem Pollák Mihály műszaki karon végzett 1998-ban, majd 2005-ben közgazdaságtudományi diplomát is szerzett. Számos pozícióban dolgozott az E.ON vállalatánál, gázüzletágban, mint hálózatkarbantartási részlegvezető, üzemvezető, régióközpontvezető, és biztos, hogy egy csomó mindent is kihagytam, de talán ami most a legfontosabb, hogy 2018-tól az E.ON gázhálózat üzletágának a vezérigazgatója. Engedd meg, hogy bemelegítésként egy ilyen övönalulütéssel kezdjek. Lesz újra lockdown? Övönölű vagy nem, ezt most így nem tudom megmondani, sőt azt sem tudom megmondani, hogy lesz lockdown vagy nem lesz lockdown, mert hogy amint megmutattad, hogy mivel foglalkoztam, virológus nem vagyok. De egy dologban biztosak lehetünk, hogy föl vagyunk készülve, mert hogy vannak sajnos már tapasztalataink, túl vagyunk 3 hullámon, tanultunk belőle, folyamatosan a védekezési stratégiánk egy óvatos védekezési stratégia volt, az azt jelenti, hogy mindig megpróbáltunk előbb lépni, amikor információval rendelkeztünk, és folyamatosan defenzíven a kollégáinkat, ügyfeleinket biztonságba tudva döntéseket hozni. Én nagyon remélem, hogy nem lesz lockdown, ha lesz, akkor pedig meg fogjuk hozni a szükséges intézkedéseket. Ezt ki dönti el? Tehát jön egy piros levél az operatív törstől, és akkor feltöritek a pecsétet, vagy ez abszolút E.ON hatáskör, és az E.ON dönti el, hogy szervezi a munkáját, vagy valami köztes? Van egy bizottság, aki azzal foglalkozik, hogy elemzi az adatokat, nézi a környező országoknak a statisztikai adatait, vizsgálja a magyarországi adatokat, egyeztetünk az iparággal, egyeztetünk a hatóságokkal, és ebből hozzuk meg azokat a döntéseket, amire a védekezési stratégián épül. Uh-huh. És a felvezetőben is említettem, tényleg nem alát kérdezni szeretnék, de kívülről az látszott, hogy alapvetően az ellátás zavartalansága az biztosított. Ez tényleg ilyen gördülékeny volt, vagy azért a függöny mögött voltak izzadságcseppek? Az, hogy a víruskezelésre föl voltunk-e készülve, vagy hogy bármilyen haváriával föl vagyunk készülve, szerintem 2 különböző dolog. Alapvetően föl voltunk készülve időjárásbeli okozta problémákra, korlátozásbeli okozta problémákra, víruskezelésre kevésbé voltunk fölkészülve. Van egy havária bizottságunk, aki átgondolta azt, hogy mit kell tennünk ilyen esetekben, és elkezdtünk már tudatosan előre gondolkozni. Emlékszem, az első
ilyen közös gondolkodás az igazgató társaimmal, az még 2018 decemberében volt, amikor lehetett már hallani, hogy Kínába megérkezett a koronavírus, és azt mondta az egyik beszerzési felelős igazgató kollégám, hogy nem tudom, hogy hallottátok, de van Kínában ez a vírus, rendeltünk 1000 maszkot. Hát sajnos kiderült, hogy jó döntés volt. És ugye valamikor márciusban történtek meg az első intézkedések a vállalatnál, ugye? Igen, elkezdtünk lépésről lépésre gondolkodni. Alapvetően a védekezési stratégiánk a átfertőződöttség megakadályozására szolgált, és próbáltunk olyan intézkedéseket hozni, ami 3 pilléről szól. Melyek azok a tevékenységek, amivel meg kell állítanunk, vagy csökkenteni tudjuk a kontaktusoknak a számát, melyek azok a tevékenységek, ami ügyfélkapcsolattal járnak, vagy kollégák találkozásával járnak, szintén a kontaktusok számával járnak, növekedésével járnak, ezeket milyen lépések mentén fogjuk megállítani, és milyen a folyamatainkat, ami kockázatot jelent vagy a kollégáinkra, vagy az ügyfeleinkre, azokat hogy alakítjuk át. Ezt gondoltuk át előzetesen, és amikor azt láttuk, hogy rosszabbodik a helyzet, tehát nő a fertőzöttségnek a száma, akkor hoztuk meg ezeket az intézkedéseket. Uh-huh. És az egyes üzleti területeken, hogyha így belemehetek a mélységbe, vagy a részletekbe, volt valamilyen különbségtétel, vagy priorizálás? Tehát gondolok arra, hogy feltételezem az üzemirányítás azért nem ugyanazon a skálán mozog, mint mondjuk, hogyha valakinek egy új elektromos autótöltőre van szüksége. Nagyon jó kérdés. Nekünk az ellátásbiztonság fontos, hiszen sajnos a lélegeztetőgépes is elektromos árammal mennek, tehát nekünk folyamatosan szolgáltatnunk kellett az energiát. Megváltozott az országnak a működése is, nagyon sokan mentek home office-ba, kezdtek el otthonról dolgozni, ezért még inkább fontos volt, hogy mennyire zavartalan a szolgáltatásunk, mennyire tudjuk ezt biztonságosan hosszú távon fenntarthatóan működtetni a szolgáltatásunkat. És ebbe a tevékenységbe az elosztónál vannak olyan képességek, amiknek a száma korlátos, ilyenek például a kábelszerelők, ha szerelőknél nézzük, vagy az üzemirányításon dolgozó speciális szaktudással rendelkező kollégák is ilyenek. Tehát külön figyeltünk rájuk, és külön intézkedéseket hoztunk. És mondjuk egy konkrét példát említve az üzemirányításnál, ez hogy nézett ki a mindennapokban? Tehát, hogy ők ugyanúgy elszeparálták egymást, vagy beosztás szerint kellett tevékenykedniük? Általános üzemben az üzemirányítás beosztás szerint tevékenykedik, váltják egymást a kollégáim, viszont kellett az első hullámba kellett egy olyan döntést hoznunk, hogy bent laktak a kollégáink, tehát mint a régi, nem tudom, katonai időszakban, bent ettek, bent futballoztak és végezték a munkájukat, tehát 2 hetet eltöltöttek ott. Ezúton is nagyon köszönöm a kollégáimnak azt, hogy ezt az áldozatot bevállalták, mert hogy minden kollégánk részt vett ebbe, és kivette a részét. Már ez nekem ilyen filmszerűen hat, mit tudom én, egy ilyen irányítási központ, vagy NASA, vagy hasonló helyeken lehet mindig ilyesmivel találkozni. Ez hogy vették a kollégát? Tehát mondjuk ez munkaköri leírása benne van, és ez elvárható, vagy tényleg ennyire bajtársiassági alapon működik ez a terület? Hát számomra most ez egy ilyen lútbőröző kérdés volt, mert hogy alapvetően nincs a munkaköri leírásunkban, hogy beköltözünk az irodánkba, és az ajtó alatt betolják a pizzát, mert körülbelül ez a minőségű szeparáció volt. Nehéz volt, mert hogy persze a családunktól távol kellett eltölteni időt, gondoskodni kellett szülőkről, nagyszülőkről, és bizony a családfők, akik részt vettek ebbe a szolgálatnak a teljesítésbe, 2 hétre kiestek. Emberileg nehéz volt, szakmailag is nehéz volt, folyamatosan teszteltük a kollégáinkat, ismerkedtünk meg a vírusnak a kezelésével, kicsit olyanok voltunk, mint a II. Világháború utáni orosz tanárok, egy leckével voltunk előrébb a nebulóknál. Néztük azt meg, hogy milyen intézkedésünknek milyen hatása van, egyeztettünk az iparággal, és próbáltunk közösen egy irányba mozdulni. És mi pedig a drótmás végén ebből annyit láttunk, hogy minden ugyanúgy működik tovább, ahogy eddig működött. Vírus ide vagy oda valószínűleg nem fertőzi meg az elektronokat, tehát akkor valami nagyon jól sikerült ebben. Hát sokat dolgoztunk érte, sok kollégám sokat gondolkodott, és az mellett
minden kollégámról elmondhatom, teljesen mindegy, hogy elosztáson vagy ügyfélszolgálaton dolgozik, komolyan vette a víruskezelés, felelősen gondolkodott, és hivatásszerűen működött. Ez a legfontosabb. Nagyon jó ezt hallani. Az előző áthallásra szeretnék kicsit rákanyarodni. Azt mondtad, hogy volt ilyen iparági egyeztetés. Ez elvárás volt? Tehát, hogy az egyes elosztók egymással egyezkedjenek, és ezt is mondjuk a minisztérium, vagy bárki más utasításba adta, vagy a Mavir kérte ezt, vagy ez abszolút kollegiális, vagy szakmai közösségi alapon történt meg, hogy kérdezzük meg, mit csinál az NK vagy az elmű? Szerintem elvárás az, hogy a szolgáltatásunk folyamatos legyen. Az is biztos, és ez is jó eső dolog, hogy egy olyan közösségbe dolgozunk, ahol ismerjük egymást, és egymás tudására építünk. A víruskezelés elején elhatároztuk azt, hogy ha döntéseket hozunk, akkor együtt leegyeztetve és azonos ritmusába fogjuk meghozni, pont azért, hogy minden az ügyfeleink ebből a lehető legkevesebbet érezzenek. Az egyik oldalról ez egy olyan fura vagy szokatlan gondolat, hogy kvázi versenytársak, ugye? Tehát, hogy versenytársakról lehet ebben az esetben beszélni, és hogyha valami olyan történik, ami rákényszeríti az együttműködést, akkor pedig ezek a nem pejoratíve értelmezett vállalati érdekek valamelyest háttérbe szorulnak, és előjön a tiszta szakma, és ezeknek a kezelése. Tehát ez egy érdekes élmény lehetett megélni. Én ezzel vitatkoznék, mert több olyan helyzet volt már, amikor együtt dolgoztunk, és szerintem ennek van egy kultúrája. Soha nem kérdés az, amikor találkozunk, hogy szakmailag milyen döntéseket hozunk. Ha van egy havária, és tényleg valaki kapacitásoldal eszközről beszorul, akkor természetes, hogy bármikor csörög a telefonunk, akkor megyünk. Én nem számítottam őszintén másra. Köszönöm. Egy másik dologra is szeretnék rákötni, amit már megemlítettél, hogy nagyon sokan elmentek home office-ba. Próbálták így folytatni a mindennapi tevékenységet, akinek erre lehetősége volt. És ezt kérdezném meg igazából, hogy bizonyos informatikai rendszereket üzemeltetni, vagy előadást tartani kiválóan lehet home office-ból, viszont mondjuk egy mérőcserét nehezebben lehet kivitelezni. Ezeken a területeken, ahol személyes jelenlét és kapcsolat volt, teljesen megállt a munka, vagy volt esetleg valamilyen áthidaló megoldás? Tehát, hogy ott is történtek a tevékenység, mondjuk egy mérőcsere, egy ügyfélbekötési tevékenység, az teljesen megállt addig, amíg a pandémia ezeket a szigorú intézkedéseket előírta, vagy volt esetleg olyan áthidaló megoldás, hogy ezekkel a feladatokkal is lehessen haladni? Gondolkodtunk rajta, hogy a kollégáinkat, akik mérőcserével foglalkoznak, home office-ba helyezzük, de ezt végül is elvetettük. Ezért inkább azt néztük meg, hogy tudjuk ezeket a tevékenységeket biztonságosan csinálni. Meg kell állítanunk bizonyos tevékenységeket, illetve ha nem állítjuk meg, akkor hogy tudjuk garantálni a kollégáink, ügyfeleink számára, hogy biztonságban legyenek. Meg kellett tanulnunk azt, hogy mit jelent az, hogy karanténos ingatlan. Milyen feltételek mellett dolgozhatunk, milyen védőeszközökre van szükség. Mikor megyünk be karanténos ingatlanba? Mert hogy sajnos be is kellett menni ilyen területre, hogyha üzemzavar volt, akkor minden esetben bementünk. És itt is nagy köszönet jár a kollégáimnak, mert nem volt arra példa, hogy megtagadta volna bárki a munkavégzést, pedig ezekre nem köteleztünk senkit. Karanténos ingatlan alatt arra gondolsz, hogy fertőzött személy tartózkodik a helyen, és ebben az esetben is a munkavégzést, hogyha szükséges volt az ellátás biztonság miatt, akkor ezt elvégeztétek. Azokat a munkákat kizárólag, ami halaszthatatlan volt, tehát üzemzavar elhárítási tevékenységet végeztünk ezekbe az ingatlanokba. Értem, tehát hogy akkor mérlegelve nyilván a kockázat és a veszélyt és a lehetőséget, akkor amennyire lehetett az ellátás folytonosság és a munkavégzés folytonosságát próbáltátok maximalizálni. Igen, ez több rétű volt. Megpróbáltunk tevékenységeket átütemezni, hiszen nem tudtuk, hogy meddig tart mondjuk az első hullámba a vírus, milyen lesz a lecsengése, ezért olyan tervezett munkákat, ami ügyfélzavartatással jár, azokat megpróbáltuk kitolni az évnek egy másik szakaszára. Azokat a munkákat, amiket nem tudtunk átsorolni, azokat pedig gondosan előkészítve, külön egyeztetve az ügyfelekkel a lehető legszűkebb idősávba tettük meg. Ez is egy nagyon jó volt itt az ügyfeleinknek a reakciója, mert hogy türelmesebbek voltunk egymással. Türelmesebbek voltunk a boltba, de türelmesebbek voltunk az ügyfélzavartatással járó munkák során is. Ami ilyen
érdekesebb, és talán így meghatározó az, hogy ez idő alatt nőtt az ügyfél elégedettség. Annak ellenére, hogy mindenki egy ura helyzetben van, bezárt, és többen mégis... voltak otthon, fontosabb volt az, hogy a szolgáltatásnak a minősége, vagy a szolgáltatás az folyamatos legyen, de voltak olyan helyzetek, amikor zavartuk az ügyfeleket, mert hogy megállítottuk a szolgáltatást, valamilyen tervezett munka, valamilyen rekonstrukciós munka kapcsán, de ezt az ügyfeleink jobban tolerálták. Kicsit egész Magyarországra jellemző volt az a kérdés, amit azt kérdezte, hogy az iparág hogy működött együtt. Épp erre gondoltam, hogy ilyen szempontból a villamosenergiaellátás sem kivétel, tehát hogy próbált alkalmazkodni a helyzethez és tanulni belőle, és milyen klassz dolgok várhatók még ebből. Ugye említheted, hogy amennyire lehetett, sokkal több ember próbált otthonról dolgozni. A hálózat kiterheltségében volt változás? Tehát ugye van egy napi terhelési görbe, vannak szezonalitások, amit az ember az elmúlt évtizedekben megszokott. Ez megváltozott a pandémiából adódóan? Volt-e ennek valamilyen lokalitása, hogy az üzemek leálltak, vagy a lakossági fogyasztás megnőtt, vagy nem volt számottevő ez az eltérés? De volt változás, és mind háztartási, mind ipari környezetben különböző hatások voltak. Értelemszerűen, hogyha hazamentünk, több energiát használtunk, mint villamos áram, mint gázfogyasztás területén, itt nőtt az energiának a fogyasztása, és megváltoztak a terhelési idők is. Mivel otthon voltak az emberek, később indult el a nap, és ezáltal a terhelés is kicsit tolódott. Ha megnézzük ipari környezetben, az ipari környezetben egy jelentősebb csökkenés volt tapasztalható villamosenergia elosztás területén. Márciusban 20% volt, áprilisban 30%, és így csökkent vissza júniusig. Amit lehetett látni, az az, hogy ebben az időszakban a cégek ipari szinte megpróbálták a karbantartásaikat átütemezni erre az időszakra, amit általában nyári időszakban szoktak szabadságolások idején megtenni. Ezért nyáron a felhasználás az nem csökkent, hanem nőtt ipari környezetbe. A második hullámban már azt lehetett látni, hogy ez a hatás ez kisebb volt, mert hogy mindenki megtanult alkalmazkodni a vírushoz, de a szolgáltatási szektorban azokon a területeken az élő munka jelentősebb volt, ott azért még tapasztalható volt a visszaesés. És hát pláne most a második hullám lezárulta után lehetett látni egy hirtelen felfutást, tehát hogy próbálta mindenki lemaradás behozni, vagy ez ütemezett volt inkább? Azt lehetett látni, hogy igen, megpróbálta mindenki lehozni a lemaradást. De összességében, hogyha egész üzletévet nézzünk, akkor azt lehet látni, hogy villamos áram elosztásban az első 2 hullámban csökkent a fogyasztás a háztartások ellenére is, míg gázelosztás területén nőtt az elosztott mennyiség. Ennek kettős hatása van, egyrésztről a hőmérsékleti hatás jelent meg, másik részről pedig a Covid hatás. Kevésbé volt a szezonalitás, vagy kevésbé nőtt meg háztartási kategóriába a fogyasztás gázelosztás területén, mert hogy már viszonylag egy ilyen melegebb tavasszal talált meg minket a vírus, még ipari területen a második hullámban nőtt az elosztott mennyiség. Erre is kíváncsi lettem volna, hogy a gáz és az áram akkor ehhez képest eltérnek egymástól, de akkor ezt már beelőzted. Talán még az lenne a kérdés ehhez kapcsolódóan, hogy a gáznak a napon belüli vagy a szezonális lefutása is ugyanúgy hozott egy változást, vagy ez igazából csak az időjárási körülményeket követte le? Csak az időjárási körülményeket követte le. Tehát, hogyha hazamegyünk és a termosztátot állítjuk, akkor az úgy viszonylag statikusabb, azzal a különbség, hogy elmegyünk otthonról, vagy nem megyünk el otthonról. De ez nem volt jelentős hatás, hiszen ott, ha vissza tudsz emlékezni, elég sok időt tudtunk a teraszon tölteni, és kevesebbetben. Igen. Vagy hát legalábbis addig is szabadban lehetett az ember, és próbált ezt is valamelyest élvezni. Tovább hajózva ezen a vízen, egy olyan témakört szeretnék bedobni, hogy informatikai területen jelentek meg-e új fejlesztések? A szükség hozott-e olyan megoldásokat, ami eddig csak gondolkozás volt, és most előbukkant, vagy magába az ellátásnak a táv megoldásába már amúgy is úttörő szerepe volt, és az üzletágnak is nem nagyon volt újdonságra igény? Szerintem nagyon-nagyon jó kérdés, mert ahol a legnagyobb változás volt, az a digitalizáció területe. Rákényszerültünk arra, hogy egyik napról a másik napra hazaköltöztessünk 5000 kollégánkat.
bocsánat, nem 5000, mert a szerelők, mint beszéltük, nem otthonról végezték a munkavégzést, de hogy akik otthon voltak, azoknak az infrastruktúrát működtetni kellett. Mellé kellett rakni azokat a megbeszélési struktúrákat, azokat a otthonról végezhető meetingeket, azokat ki kellett tudni alakítani. Aztán szerintem, ami iparágban egy rekord volt, 9 nap alatt kialakítottuk az ügyfélszolgálatnak a videós lehetőségét, tehát hogyha te szeretnél bármilyen ügyet intézni a mai nap is, akkor föl tudsz menni a weboldalunkra, és egy videócseten keresztül egy ügyintézővel elintézni bármilyen problémádat. Aztán lehetőségünk van arra, ha ügyfelek vagyunk, akkor applikáción keresztül egy mérőóraállást leolvasva teljes mértékben intézni az ügyeinket, amik mind-mind gyorsan kellett, hogy megérkezzenek. Szerintem minden változáshoz kell egy triggerje, hát itt kaptunk triggerjelet. Bezártuk az ügyfélszolgálati irodákat, azért, hogy kevesebb legyen a kontaktus, de valamilyen megoldást kellett találni. És nagyon-nagyon érdekes, hogyha megnézzük azt, hogy milyen változások vannak a pandémia után, kevesebb az ügyfélszolgálati irodáknak a személyes látogatottsága, jobban átterelődött vagy a telefonos, vagy a videócsetes ügyintézésre. Hát ha jól értem, akkor ez nem csak egy szükséghozta megoldás volt, amíg nem lehetett ugye ügyfélkontaktot, vagy legalábbis biztonságosabb volt otthonról intézni, hanem mondhatjuk, hogy megszerették az ügyfelek, és ez a mindennapok részévé is vált ez a megoldás? Szerintem mindannyiunk szokása változott ezen időszak alatt. Mindannyian átgondoltuk, hogy ténylegesen szükség van egy személyes találkozásra, legyen az bármi, megnőtt az online kereskedelemmel foglalkozó cégeknek a forgalma. Most már akit személyesen ismerünk, az a DHL futár, aki megérkezik. És azt lehet látni, hogy ezekből a változásokból sok dolog itt marad velünk. Szerintem ez egy rettenetesen fontos dolog, hogy mi fog itt maradni velünk. Mik azok az értékek, amikre azt mondjuk, hogy jó, és mi az, amire azt mondjuk, hogy hát ezt azért tettük, mert hogy a pandémia megkövetelte, nem szeretünk így élni, és nem jó így működni. És ez mondjuk egy elosztó szempontjából előny, vagy egyáltalán több szolgáltatás, amit lehet az ügyfelek felé nyújtani, de hogyha nem történik, még akkor sincsen nagy probléma? Én azt gondolom, hogy szükségünk van a változásra, és kicsit így világszinten érdemes elgondolkodni, hogy milyen világban éltünk, és mit tanultunk a vírustól. Ugyanezt kell nekünk megtenni EON szinten is. Mi az, amit tanultunk a vírusról? Biztos, hogy nem ugyanabba a világba térünk majd vissza, hogyha teljesen eltűnik a vírus, mint ahonnan indultunk a vírus előtt. És szerintem ez fontos, és ez érték. Egy olyan témát szeretnék most megkérdezni, hogy ahol lehetett, volt home office bevezetés, hogy megváltozott a tevékenység, tehát hogy ütemeztétek a munkavégzéseket, attól függően, hogy mennyire prioritást élvező annak az időbeli végrehajtása. Volt hatékonyság visszamérés, mégiscsak egy multinacionális vállalatról beszélünk, ahol azt gondolom, hogy a hatékonyság az egy elég fontos mérőpont. Megváltozott ebben az új munkakörnyezetben a hatékonyság, vagy megváltoztak a feladatok inkább? Igen, megváltozott a hatékonyság. Ma biztosan állíthatom, hogy hatékonyabbak vagyunk, mint a vírus megjelenése előtt. Sok átgondoltuk azt, hogy hány személyes találkozásra van szükségünk, hogy tudjuk a folyamatainkat racionalizálni, hogy tudunk egyszerűsíteni dolgokon, és hogy tudunk akár gyorsabban dönteni. Tehát ha képesek vagyunk 9 nap alatt bevezetni egy videós ügyfélszolgálatot, akkor ezeket meg tudjuk tenni, hogy tudjuk átültetni a hétköznapokba is. Ez szerintem rettentő fontos, mert a világ és így összességében azt gondolom túlságosan felgyorsultunk, és a felgyorsult világban az mellé még bürokráciát is helyeztünk. Tehát mi azt a célt tűztük ki magunk számára, hogy piacvezetők legyünk digitalizációs megoldások területén, olyan céget működtessünk, ahol gondoskodunk egymásról, figyelünk egymásról, és érték az ember. Ez kicsit így ellentétes is, mert egyszer csak azt mondjuk márciusban, hogy na, aki tudj, menjen haza, és majd szólunk, vagy majd találkozunk, amikor lehetőség van. Mert hogy azt mondtuk, hogy a mi közös értékünk az EON-on belül az, hogy egymásra építhetünk, az, hogy segítünk egymásnak, az, hogy megkérdezzük egymástól, hogy vagy. És erre kellett figyelni. Itt van az a kettősség, hogy hatékonyabbá válunk, mert kevesebbet találkozunk, másik oldalról pedig kevesebbet találkozunk, ezért nem biztos, hogy
érzem minden kollégámnak az épp aktuális lelki állapotát, miben tudom én segíteni az ő munkáját. Én ezt szerettem volna megkérdezni, hogy ad abszurdum, ebből azt is lehet kialani, hogy azoknál a munkaköröknél, ahol ez belefér, effektíve abszolút távoli munkavégzés, és mindenki otthonról tegye a dolgát. Vezetőként ez egy jó megközelítés szerinted? Tehát elég sok olyan nemzetközi vállalat van, ahol éveket ledolgoznak kollégák egy-egy projekten, vagy tevékenységen, úgyhogy soha nem is találkoztak különböző kontinensről. Szerintem ennek az egyensúlyát kell megtalálni. Tehát amikor mi elkezdtünk dolgozni, akkor még az volt, hogy 7-től 3-ig, 7 órakor mindenki megkeverte a kávéját, leült, és elkezdődött a munkavégzés. Nagyon-nagyon sokat változott azóta a technológia, generációk, akik már kevésbé igénylik azt, hogy egy fix irodába beérkezzenek, megbízzuk őket egy feladat, és ezt a feladatot ők szeretik a saját környezetükbe elvégezni. Épp ezért találtuk ki a rugalmas foglalkoztatási rendet, aminek előtte is volt kultúrája, de ez most jelentősebben jelenik meg a foglalkoztatási lehetőségek között. Amennyiben valaki azt gondolja, hogy otthonról szeretné végezni a munkát, akkor erre van lehetőségem, 100 napot eltölthet egy évbe, és otthonról végezheti a munkáját. Itt viszont rettentő mód fontos figyelni pont, amiről előbb beszéltem, hogy mennyire tudunk közösséget építeni. Mikor vannak azok a találkozások, vagy azok a megbeszélések, ahol jó együtt lenni, és hasznosabb, hogyha személyesen vitatjuk meg az adott problémát. Mert azt viszont nem váltja ki semmi. Akkor nem lesz közösség belőlünk, ha csak online felületen jelenünk meg. Nekem abszolút az jön át, hogy egy tök jó hely lehet ez a Xeon. Hát, hogyha az emberek így egymással is foglalkoznak, nem kizárólag a munkavégzéssel, akkor ennek a közösségépítő ereje, vagy a kulturális hatása is egy jól mérhető, szemmel látható eredmény. Én nagyon örülök, ha a kollégáim azt mondják, hogy egy tök jó hely az Xeon, hiszen az időnk döntő többségét a munkahelyünkön töltjük. Az, hogy milyen minőségben töltjük el, az, hogy mennyire érezzük otthon komfortosan magunkat, milyen feladatokat kapunk, amiben ki tudunk teljesedni, és közben még barátságok is kialakulnak. Vagy csak valaki reggel odajön hozzám, és megveregeti a vállam, hogy kicsit rossz kedvűnek látszol, valami baj van. Szerintem ez rettentő fontos. És hogyha mi egy ilyen munkahelyen dolgozunk, akkor azt gondolom, hogy elértük azt a célt, amit mi szeretnénk. Mik azok a legfontosabb eredmények, amit a pandémiából tanulhatott a vállalat? Akár munkavégzési szempontból, akár munkaszervezési szempontból, vagy akár ilyen kollegiális, kulturális szempontból. Neked mik voltak a meghatározó tapasztalatok, hogy ha ennek vége, akkor ezt biztos, hogy megtartom? Szerintem világszinten tanultunk. Szerintem mindenki tanult magáról valamit. Az, hogy mi az érték, ami régen természetes volt, az egyszer csak így le tud záródni. És azt kell megnéznünk, hogy mi az, amit át tudunk ültetni. Ami rettentő fontos, és figyelnünk erre a gyorsaság, milyen sebességgel vagyunk képesek dönteni. Mennyire tudjuk lekövetni a környezetnek a változásait. Hadd kompromittáljalak itt, és bocsánat, hogy közbeszólok. Általában az szokott visszajönni a villamosenergetika területén, hogy van egy természetes tehetetlenség ennek az iparágnak, ami valamennyire előnyére is fordítható, mert nem tudja a hirtelen környezeti változás ugyanúgy magával rángatni, hanem szépen, kényelmesen egy erőmű ugye nem kapkod. Ez veszélyt is hordozhat magába, hogyha olyan reagálási képességünk van, mint mondjuk egy klasszikus telekommunikációs szolgáltató vállalatnak? Igen is, meg nem is. Egyetértek veled, hogy van bennünk egy olyan gondolkodás, ez a kockázatkerülő gondolkodás, mert hogy veszélyes üzembe dolgozunk, hogy használjuk nadrágszét is, meg húzentrogert is. Abból nem lehet baj. De hogy szerintem egy jó szakember képes kockázatot kezelni, és képes dönteni. Számomra ez különbözteti meg a jó szakembert és a félős szakembert. A jó szakember az érti azt, hogy mi a veszélyek a szakmájába, képes alternatívákat kidolgozni, és képes dönteni úgy, hogy a biztonsági szint ne csökkenjen. Bocsánat, megint ilyen statisztikai dolog jutott az eszembe, tehát nem tudom, hogy ez mennyire a területed, vagy mennyire vagy vele naprakész. A pandémia alatt a munkahibalesetek száma az megnőtt?
nem nőtt meg a pandémia alatt a munkahelyi baleseteknek a száma. Most tehát a statisztikákkal képbe vagyok, és azt keresem, hogy milyen típusú baleseteink voltak. Sajnos olyan baleseteink voltak, ami figyelmetlenség és helytelen kockázatvállalásról szólt. Ennek nincs összefüggése a pandémiára. Az, hogy mi mennyi időt töltünk a kollégáinkkal, az, hogy mennyire figyelünk rájuk, az, hogy mennyire értem azt, hogy kik azok a kollégáim, akik a kockázatokat helyén tudják kezelni, azt szerintem nem pandémia függő. Ez számomra olyan, mint egy családban, hogy mennyire ismerjük a gyerekünket. Elengedjük, hogy önállóan átmenjen az úton, vagy meg kell fognom még a kezét. És bizony nehéz az, amikor először elengedem a gyermekemet, és átmegy az úton egyedül, és nem állok ott, és fogom a kezét. Most hát kizökkentettelek az előbb abból, hogy a tapasztalatokból mi minden az, amit még visszahoznál. Ugye mondtad a gyors reagálási képességet, tehát hogy sokkal mozgékonyabbá vált, hogyha lehet így fogalmazni az iparág vagy a szervezet. Van egyéb más még, amit esetleg kiemelnél? Miután az első hullámból kijöttünk, azt láttuk, hogy nagyon gyorsan, szinte napról napra döntöttünk, és változtattunk folyamatokon, ami hatással volt az ügyfeleinkre, hatással volt a kollégáinkra. És elkezdtük visszamérni ezeknek a hatásait. Mi az erősség, és mi az, amit így tovább akarunk magunkkal vinni. Rengeteg dolgot tovább szeretnénk vinni. Pont ez a rugalmas foglalkoztatottság, amiről beszéltünk. Milyen digitalizációs megoldásokat alkalmazunk. Mit teszünk azért, hogy ezek a megoldások felszínre is tudjanak jönni? Ha már felszínre jöttek, akkor milyen sebességgel fogom ezeket bevezetni? Ezeket mind ügyfél, mind munkatárs, mind partner, és mind hatékonyság szempontjából néztük, fellistáztuk, és megpróbáljuk akkurátusan végigvinni. Megvan az a kockázat a működésünkben, hiszen emberek vagyunk, hogy visszatérünk azokhoz a mechanizmusokba, ahol komfortosan érezzük magunkat. Szerintem most erre kell figyelnünk, és ez kicsit számomra is elgondolkodtató, hogy vajon a világ vissza fog-e térni ugyanabba a működési modellbe, ahonnan elindult, vagy elég nagy volt ez a pofon ahhoz, hogy változtassunk azokon a működési mechanizmusainkon, amit több 10 éven keresztül csináltunk előtte. Ez egy nagyon érdekes gondolat, mert nekem is van egy olyan belső intuíció, vagy megérzésem, hogy próbál mindenki ahhoz foggal körömmel ragaszkodni, ugye mi a pandémia előtt volt, és egy olyan állapotot visszahozni, hogy megteremteni. Viszont abból, amit az előbb mondtál, nekem abszolút az jön le, hogy ez egy nagyon tudatos megközelítés, egy nagyon tudatos mérlegelése a változásoknak és ezeknek a hatásainak, és ezek alapján az van egyértelműen egy új jövő felé fog nyitni, tehát nem próbálja meg visszaállítani azt, ami korábban volt. A kollégák, munkatársak, ügyfelek számára ez egy könnyen elfogadható, vagy elfogadtatható dolog lesz? Szerintem itt is ez is egy nagyon érdekes kérdés. Olyan megoldást szeretném, hogyha az ügyfeleink számára könnyen elfogadható lenne, mert olyanokat teszünk, ami nekik értékes. Ha nem elfogadható, az egy visszajelzés, akkor ez nem érték nekik, az nekünk, az nem a mi útunk. Viszont a kollégáim számára ez azért különböző. Van, aki számára rettenetesen jó dolog az, hogy otthonról dolgozhat, valaki pedig rettenetesen szeretne már visszajönni az irodájába. Most jelen pillanatban semmilyen korlátozás nincsen érvényen belül, ami pandémiás okokból működik. Viszont azt láttam, hogy mindenkire másképpen hatott. Akár csak a baráti környezetedben, vagy bárhol a családban. Van, aki nagyon örült, hogy pandémia van, mert ilyeneket tud olvasni, van, aki pedig befonta a haját, mert hogy ment volna egy koncertre, és az első sorba szeretett volna ugrálni. És ez hogy kire hogy hat, nekünk az a feladatunk vezetőknek, hogy ezt így érezzük, figyeljünk a kollégáinkra, és ha kell, akkor reagáljunk. A humán rész egy picit most kitárgyalva egy olyan témakörre eveznék át, hogy innovatív megoldásokat szülte technológiai szempontból ez a helyzet. Indultak-e miatt ad-hoc K+F kutatások vagy együttműködések? Volt-e ön, ami ahogy például a digitális ügyfélmegoldásokat, vagy az ügyfélszolgált irodák helyzetét előmozdította, erre volt-e esetleg valami példa? Beszéltem arról, hogy számunkra a digitalizáció az kiemelt fontosságú. Megnéztük azt, hogy mik voltak azok a megoldások, amit be tudtunk vezetni. És elkezdtünk azon gondolkodni, mit tudunk tenni annak érdekében,
hogy ezek a digitális megoldások még inkább gyorsabban a felszínre tudjanak jönni. Milyen kollégáink vannak, akik kicsit másképpen látják a jövőt, kicsit már előrébb gondolkodnak, és hogy tudjuk őket egy jó műhelybe összehozni, minél több ilyen megoldás a felszínre tudjon kerülni. Aztán azt is láttuk, hogy vannak olyan kollégáink, akik viszont a digitális megoldásoktól kicsit így zárkoznak. Az a jó, hogyha személyesen találkozok. Úgy szoktuk meg, akkor van elintézve. És azt is meg kell értenünk, hogy milyen generációs különbségek vannak a mi cégünkön belül. Hiszen 5000-en dolgozunk, és nagyon színes csapat vagyunk. Egy olyan élhető irányba visszük a céget, ahol a digitalizáció egy érték, az innováció egy érték, és a fenntarthatóság szintén megjelenik egy zöldebb, élhetőbb világ irányába. A korfára és a nagy létszámra szeretnék most rákötni. A pandémiából adódóan az otthoni munkavégzés, mert az otthoni tanulás is megjelent. Érvényes ez akár egy szakmai gyakorlat nem végrehajthatóságára és az egyéb területekre. Az utánpótlást ez érintette? Tehát nehezebb most megfelelő szakember utánpótlást biztosítani, vagy ez ugyanúgy zavartalanul működik? Kevésbé érzem ennek a konkrét hatását. Azt gondolom, hogy Magyarországon és a villamos iparágon belül az utánpótlással már nem most kezdtünk el foglalkozni. Mind az egyetemeken, úgy, mint a szakképzési intézményekkel együttműködéseink vannak. Tanulnak nálunk diákok, és alkalmazzuk is őket. Én azt gondolom, hogy ami nehéz volt, hogy érkeztek hozzánk olyan friss kollégák is, akikkel nem találkoztunk személyesen. Tehát olyan szerencsétlen időpontban érkeztek, hogy még az interjút ne adj Isten még személyesen meg lehetett tartani, majd amikor április követően elkezdett volna megérkezni a céghez, akkor azt mondták, hogy szervusz, üdvözlünk a cégnél, az pedig a nappal itt maradj ott. Azért ez egy elég faramúci helyzet. És most, amikor kinyílt, és megszűntek a korlátozási intézkedések, azt vettem észre, hogy mindenki ki van éhezve egymás társaságára, és ezek a beszélgetések, ezek tényleg őszinte beszélgetések. Egy integrációba is részt vettünk, ahol cégek adásvétele is történt, és új kollégákkal is találkoztunk. Ez is egy rettentő faramúci helyzet, bemutatkozunk egymásnak online felületen, és fél év múlva fogunk találkozni, és akkor azt látom, hogy nem is gondoltam, hogy ő ilyen magas. És ezek új helyzetek, és remélem nem lesz több ilyen az életben. Igen, ez a klasszikus beszélgetés, amikor végre lehetett személyesen találkozni, hogy van lába is az embernek, és nem csak egy arc vagy egy felsőtest a kamera mögött. De már nem beszéltünk össze, remekül fölvezeted a következő kérdésemet. Ugye azt hiszem, hogy senki számára nem újdonság, vagy meglepetés, hogy egy hihetetlen átalakulás zajlik az iparágban. Ugye ez egy csomóféle adásvétel, integráció, az ember csak kapkodja a fejét, hogy tudja követni, hogy mi történik, és azt gondolom, hogy azért ez egy jelentős kihívás lehet egy vállalat életébe, és akkor tejszínhabként rákerül még egy pandémia. Befolyásolta ezeket a adásvételeket, integrációkat, akvizíciókat a pandémia, és addig ez leállt, vagy lehetett ezt is valamennyire folytatni? Természetesen befolyásolta, hiszen benne voltunk a folyamatban. Viszont nem állt le, nehezebbé tette, hiszen ki kellett tárgyalni a részleteket, le kellett ülni és problémákról beszélni. És ezt kizárólag online felületen tettük meg. Gondolkodtunk rajta, hogy milyen alternatív megoldások vannak, de azt láttuk, hogy megyünk tovább azon az úton, ahol elindultunk, és most büszkén mondhatjuk, hogy amit terveztünk, azt meg is valósítottuk. Szokás, hogy néhány villámkérdéssel zárjuk a beszélgetést, ami mondhatni már, hogy túl nagy meglepetést talán nem hordoz magába, de mégiscsak kíváncsi lennék, hogy hirtelennyében mi az első gondolat, vagy a reakció, ami eszedbe jut. Készen állsz? Belecsaphatunk? Hát ez majd kiderül, hogy készen állok-e. Mi volt a legnagyobb szakmai kihívás a karriered során? Talán a legnagyobb szakmai kihívás, és nem is talán. A legnagyobb szakmai kihívás az integráció kérdése. Az, amikor úgy kell működtetni egy céget, hogy az ügyfelek ne vegyék észre, de egy adott időpillanatban Magyarország villamos energia ellátásának az elosztása 90%-át nekünk kell irányítani. Megérkezik egy pandémia, 2 cég
értékesítésre kerül, egy cég érkezik, és közben kezdjünk el közös folyamatokat kialakítani. Ez szerintem egy normál üzemállapotban is elég szép feladat, de ez mellé még azt is mellé tudjuk tenni, hogy az egész energiaipar változik. És nem nézhetjük a köldökünket, és foglalkozhatunk azzal, hogy mi a cégeket adunk-veszünk, elnézést, nem tudunk foglalkozni a megújulók, amiket mondjuk a hálózatunkra kell csatlakoztatni. Ezek alapján talán egyszerűbb azt felsorolni, hogy mi az, ami fogódzópont és nem változás ebben. Nagyon kerestük. Mi volt az utolsó elektrotechnika vagy energetika területét érintő feladat, ami azt mondod, hogy ez most fejtörés okoz és próbára tett? Az utolsó elektrotechnika területén érintő feladat az hétvégén volt, mert hogy termosztátot szereltem, és megpróbáltam kicsit, szerettem az automatizálást, és foglalkozok azzal, csak hobbistaként, hogy tudom automatizálni a házunkat. Van egy hétvégi házunk, ahol egy távolra irányítható termosztátot szereltem be, és rettentő módon örültem, hogy a telefonról tudom vezérelni. Hát az igazgató is feltűri az ingóját néha. Néha jó olyan dolgokat készíteni, aminek van is kézzelfogható eredménye. Már azt gondolom, hogy az integráció és a változás önmagában egy elég nagy feladat, de egy lépéssel messzebbről nézve. Mit gondolsz, mi a mai magyar villamosenergetikai ipar legnagyobb feladata? A legnagyobb feladatunk, amit kicsit így érintettem is, az, hogy fog megváltozni a hálózat. Mi lesz a hálózatnak a szerepe? Mit jelentenek a megújulók? Hol fogunk 2030-ra eljutni, amikor Paksal együtt és a megújulókkal megváltozik a hálózatnak a terhelése? Hogy alkalmas lesz ez a hálózat arra, hogy milyen átalakításokat kell csinálnom ahhoz, hogy alkalmas legyen, és a legérdekesebb kérdés, ami külön érdekel, hogy fogjuk ezt szabályozni. Milyen automatizáció mellett fogjuk ezt szabályozni. Mennyire leszünk gyorsak, mennyire lesznek pontos adataink, és ebből tudok-e a lehető legkisebb költséggel olyan műszaki megoldásokat integrálni a hálózatra, ami ezeket a problémákat orvosolni szerintem 100%-ban nem fogja, de csökkenteni ezeknek a hatásait. Ebben hol van az EON szerepe? Számunkra az innováció nem csak azért fontos, hogy versenyelőnyt próbáljuk meg belőle kovácsolni. Azért is fontos, mert rengeteg olyan okos fiatal kollega csatlakozik ehhez a csapathoz, aki már máshogy látja a jövőt. Ha azokat a mechanizmusokat követjük, ahogyan mi szocializálódtunk, akkor valószínűleg ugyanoda fogunk megérkezni, ahol most vagyunk. De egy dolog teljesen biztos, hogy a világ az meg fog változni. És hogyha nekünk van egy csapatunk, aki minket inspirál, aki minket megkérdőjelez, és egy más utat mutat a jövőbe, akkor van esélyünk arra, ami elengedhetetlenül fontos, hogy 20-30 év múlva is ugyanezen a porondon ott legyünk, mert hogy mi is képesek voltunk változni. A fiatalokat is említetted. Ha ma lennél pályakezdő, hova adnád be a felvételit? Hát az innovációs csapathoz. És akkor kicsit elmondom, hogy miért több témában dolgozok együtt olyan fiatal kollégákkal, akik inspirálnak. Legyen ez akár a tárolás területén, most jeleztünk üzembe 2 tárolót az iElectric projekt keretein belül. Elkezdtünk foglalkozni a gépilátás technológiával, hogy tudjuk integrálni a bejárásunk során. Vagy akár alakítjuk ki a vegetáció menedzsmentet, amit műholdak segítségével fogunk követni, és nézzük azt, hogy nő a zöldnövényzet hálózatunk környezetébe. Ez mind-mind olyan kicsit jövőbe mutató gondolkodás, ami adhat egy újat az egész iparágnak. És szerintem pont ez a fontos számunkra, hogy képesek legyünk megújulni. Nem a 7-től 3-ig megérkezek, megkeverem a kávét, és elgondolkodok azon, hogy milyen jó volt régen sématáblán nézni, működtetni az üzemirányítást. Nekünk is változni kell, nekünk is használni kell az új technológiákat, talán ezért jó termosztátot főszerelni hétvégén, mert hogyha változunk a környezetünkkel, van esélyünk arra, hogy nem járunk úgy, mint a dinoszauruszok. Akkor a műszaki pálya nem is kérdés ezek alapján nekem. Azt gondolom, a 2 között van így valahogy, mert rettenetesen szeretek emberekkel dolgozni, de nagyon érdekelnek a műszaki kihívások is. És akkor zárásképpen egy hasonlóan provokatív kérdés. Gáz vagy áram? Ez kellően provokatív kérdés, energia. Mert hogy szerintem én egy gázos cégbe szocializálódtam, most már az időm döntő többségét a villamos hálózatokkal töltöm, de biztos vagyok benne, hogy nyugdíjba nem egy normál elosztó társaságtól fogok menni.
Nekünk energiával kell foglalkozni. Az, hogy milyen energia, az hidrogén lesz, vagy gáz, vagy milyen megoldást ajánlok, szerintem az ügyfél számára kevésbé érdekes. Ez nekünk fontos, ezért energia. Otthon van villamosfűtésem, gázfűtésem. Nagyon szépen köszönöm. Sok energiát kívánok a folytatáshoz, de legalábbis nagyon energikus volt ez a beszélgetés számomra, és meggyőzött afelől, hogy soha nem is lehetett kérdés a pandémia okozta változásokban is az ellátás biztonság fenntartása, legalábbis a részletekről. Én köszönöm az időt, az energiát, amit ebbe belefektettél, és remélem nagyon sok lehetőségünk lesz még személyesen is, nem online beszélgetni energetikáról, vagy egyéb más témákról is egymás közt. Köszönöm.